London, az admiralitás. Johann Grofud, Hevér Gábor. Robert Lindsay, Vas Gábor. Ő felsége kapitánya. Készült C.S. Forester könyvei alapján. További magyar hangok: Forgács Péter, Bozsó Péter, Orosz István, és Melis Gábor. Békák és homárok. Padhelyzet állt be a háborúban. Az Angliába menekült francia rojalisták a monarchia mielőbbi visszaállításán fáradoznak. Feljön, kapitány, jöjjön be! Elnézés, hogy ilyen hirtelen ide kérettem. Nem tesz semmit, uram. Feljön, kapitány. Bemutatom Báró de Charette tábornokot, ő fensége Lajos király seregének vezérkari főnökét. A tábornok bevonul Franciaországba. És mi segítjük. Rendezte Andrew Grieve. Amint a hajói átvisznek minket a csatornán, az emberek a zászlaink alá gyűlve vonulnak Párizsba, hogy visszahelyezzék ő király fenségét a trónjára. Ha szabad kérdeznem, számítása szerint hány főből áll majd ez a sereg? Napokon belül legalább 10 000-ből. Később akár 20 000-en kelhetnek hadra. És észak felé haladva egyre nő a létszám. Soha ne vonja kétségbe a néphűségét. Ha jók az értesüléseim, uram, korábban is toboroztak már sereget. De mennyire, többször is. Sikertelenül. Beljú kapitány, 5 éve száműzetésbe kényszerítettek a hitszegők, és elveszejtik a hazámat. Nos hát, a francia nemesség végre hazatérhet. És ezúttal, amikor a nép fellázad, mi jogszerinti vezéreik irányítjuk őket. Úgy vélhetem tehát, uram, hogy támogatja ezt a nagy kalandot. De mennyire? Számíthat a kapitány úr támogatására. Ő fensége a király a szavát adja rá. Hogy nézek ki? A különbség számottevő, ha megengedi, uram. Tehát 2 ing kézelővel, gombokkal és kalappal, az összesen 11 font 3 penny. Talán aranyozott csat legyen a cipőn az ezüst helyett? Akkor lemehetne mondjuk pont 11 fontra. Rendben, Mr. Collins. Biztosíthatom, a báró jelentős személyiség a király híveinek körében. Az ő neve biztosítja a szikrát, ami lágra lobbantja a franciákat. Uram, de a royalista sereg nem egyéb, mint egy legyőzött hadmaradék. Nos, van benne kockázat, belátom. Így igaz, méghozzá nem csekély. Elfelejti, hogy mi a tét, Sir Edward. Ha átvisszuk de Charette embereit a csatornán,
véget vethetünk a francia háborúnak. Lássa be, akárhogy is nézzük, szerény ára történelmi szerepért. Meg lehet, de ha az expedíció kudarcot val, uram, hány élet veszhet oda? A háború minden nap életeket követel. Amikor véget ér, kedvünkre számolgathatjuk a veszteségeket. Kitartás, pajtás! Kitartás! Félre! Félre! Mi van vele? Mi lehet? Uram! Beszéljen már! A parancsnok! Nos, Szörnyű. Csinálok kell valamit. El fog vérezni. a szentségig! Megyek! Uram! Engedj nekik. Segíts. Charette tábornok tervének másolatát vitte a miniszterhez. Szentségeség. Hozok segítséget! És az ellenség kezébe került? Nos, ezt nem tudhatjuk. Rendben. Talán a temze fenekén hevernek. A tolvaj meg leissza magát. Uram, de mi van, ha nem? Vigyázz! Ő fensége kormánya döntést hozott, és azt nem szokták megmásítani. Hátrébb! Charette tábornok tud róla? Nem látom okát, hogy zaklassuk vele. Ami itt elhangzott, az maradjon kettőnk között. Érthető vagyok? Ne! Igen, uram. Azonban, mivel nem volna kívánatos, hogy Lajos király úgy vélekedjen, mi védtelenül tesszük partra a seregét, ön az adott helyen horgonyzik, miután a tábornok partra száll. Tud segíteni rajta? Ha rossz sorsra jut, ön biztosítja neki a menekülést. Ha óhajtja. Rendben van. Megkapta a parancsát, kapitány úr. Hajtsa végre! Sir Homler, Uram? ne tátsa itt a száját, uram. Mielőbb vissza kell térnünk Plymouthba. Nevezőket behúzni! Üdvözlöm a hajón, uram! Gyümölcsözőnek bizonyult a látogatása. Elég kielégítőnek, Mr. Braceguard. Jön azon a Dumbartonnak, a Sophiának és a Catherine-nek, hogy a kapitányaik fáradjanak át az én hajómra. Mr. Homlauer, szóljon a tiszteknek, hogy 20 perc múlva mindenki legyen a kabinonban. Igenis. Nos, Mr. Hornblower, mi újság? Annyit tudok, mint ő, Mr. Braceguard. Hát, hamarosan fény derül rá. Mellesleg csöpnyi sár fröccsent a kabátjára. Meglátszik magán, hogy frissen kinevezett hadnagy. Maradjon makulátlan. Hogy lehet ilyen biztos szerencséje? Beszéltem a kapitányra. Uraim, a kapitány azt üzeni, hogy 20 perc múlva várja a tiszt. Ez meg mi? Uraim, egy idegen keveredett a körünkbe. Nem. Na hát, valóban. Rosszul látom. Ez Hornblower hadnagy úr. És mintha megváltozott volna. No persze, előnyére. Így igaz. Kennedy kinevezett hadnagy. Uraim, úgy tűnik, hogy Mr. Hornblower lesz a mérce, amihez hasonlítani kell magunkat. Jól van, elég ennyi. Elég. Igaza van. Mr. Brooks. Hé, vigyázz! Milyen parancsra számíthatunk? Maradjunk a helyünkön? Nem jellemző a kapitányra. Nem. Kár érte. Jól ellennék a friss fejadagon. Aha, talán az indiákra küldenek, nem lehet? Pálmafák, napfény. Trópusi betegségek. A földközi tenger lesz. Megint a digókat zaklatjuk. Bizony, könnyűszerrel ellátjuk a bajukat. Csak mi magunk, a többiek lógassák a lábukat.
Hé, merész fickó! Ott egy folt! Hol? Mögötted! Hol? Uraim, amint tisztában vannak vele, nemrégiben találkozom volt Hood tengernagyúrral. Az a parancs, hogy a Dumbarton, Catherine és Sophia hajókkal együtt elszállítsuk Sheret tábornokot, valamint az ő francia royalistákból álló seregét és a brit gyalogságot a francia honba. Invázió, uram. Mr. Kennedy, 4 hajó alig a tekinthető inváziós flottának. Akkor mi a lényeg, uram? A lényeg, Mr. Bowles, hogy háborúban állunk, uram. És háborúban habozás nélkül teljesítjük a parancsot. Belátom, uraim, hogy ez a terv nemigen mondható részletesnek. Azonban a tábornok szándéka, hogy partra szállás után sereget gyűjt, és Párizs ellen vonul, és trónra ülteti Lajost. Ez véget vetne a háborúnak. Úgy vélem, ez a célja, Mr. Braceguard. Szabad tudnunk, hogy hol akar a tábornok partra szállni? Nem. Az úti célunk titokban marad. Még vitorlát nem bontunk le, hogy a franciák megneszeljék az érkezésünket. Hajózzák be az ellátmányt és a tábornok embereit rögvest, amint megérkeznek. Köszönöm. Uram. Uraim. Jöjjenek, uraim. Mi előkészítjük a csőt. Vízre tették már A jövő héten iszunk a köztársaság bukására, uram? Lehet, Mr. Hornblower. Ez a terv célja. Nice! Minél előbb rakják be azokat a ládákat. Igen, uram. Uram. Békák! Mi az ördögöt keresnek itt? Mi a véleményed róluk? Nem látszanak túl rendezettnek. Aféle gyülevészhadnak nevezném őket. Vigyázzatok, homárok! Zászlóaj! Állj! Jó napot, uraim! Edrington őrnagy a lövészektől. Valaki azt mondta, hogy innen jutnak fel az embereim a hajójukra. Hornblower hadnagy. Kennedy kinevezett hadnagy, uram. Már is intézkedem. Nagyszerű. Az emberei szinte ragyognak. Túl jók a csatához. Valóban? Mindig meglátszik egy egységen, hogy rátermette a tisztje. Zászlóaj! Legalábbis nálunk. Jobbra! Át! Tetves békák. Mes camarades, aujourd'hui, c'est un grand jour. Aujourd'hui, nous embarquons pour une croisade sacrée afin de libérer notre France adorée. Azt mondta, hogy eljött a nagy nap, hogy felszabadítják imádott hazájukat. Ensemble, nous nous battrons jusqu'à la mort. Együtt fogunk küzdeni, talán a halál. Pour la cause la plus importante du monde. De ez a legszentebb ügy a világ. L'histoire va tenir chacun d'entre nous. Mindannyiunkra. Des hommes qui n'avaient pas peur de donner leur vie. Úgy emlékszik majd a történelem, hogy nem féltek feláldozni életüket. Pour la France! A hazáért. À la victoire! Vive le roi! Vive le roi! Vive le roi! Vive le roi! Vive le roi!
Őrnagy, ha a személyi podgyásszal kutterba kerülne, magam vinném a megtörhetetlenre. Nagyszerű. Ehelyett jegyezném meg, hogy jobb lenne, ha inkább uramnak szólítana. Mivel Edrington grófja vagyok. Látod, Horatio, ha lett volna pénzed, rangot is venni, és nem csak új egyenruhát. A seregben lenne a helyed. Na, essünk neki, és szedjük le ezt a vacakot. Mi a csuda lehet? A fene tudja. Lieutenant Hornblower de Sa Majesté Marine Britannique. Kérem, monsieur, tudok annyira angolul, amennyire az előttünk álló feladat megkívánja. Marquis de Montcoutin ezredes. A fedélzetre kell juttatnom az ön katonáit. Pompás, az embereim már felkészültek. Alig várom az utat, monsieur, mindig is élveztem a tenger levegőjét. Óvatosan, az a személyi podgyászom. El ne ejtsék! Vadmarmok. Ó, oda nézd! Segít! Ez az öné? Úgy van, Mr. Hornblower, ez az enyém. Fegyvert! Várra! Sorakozz! Gyere gyorsan! Mi lesz már? Előre nézz! Ó, induljanak! Induljanak! Befejeztük a berakodást, uram. Jó van, Mr. Hornblower. Jelezhet. Már is. Mr. Walls, húzzák fel a horgonyt. Igenis, uram. Indulásra felkészülni! Gyerünk, emberek, a csörőhöz! Hozzás a dőlőség! Vitorlát mozgálni! Mi lesz már? Menj gyorsabban! Quiberon. Látod ezt? Nem a tiéd! Nem a tiéd! Nem ér csorni, komám! Aki lop, azt itt megcsapják, méghozzá jó alaposan! Világos? Oldroid! Mi a fene folyik itt? Ez a fickó meg akarta fújni a csirkét, ez a tisztek csirkéje, de mi tetten érte? A lopás főben járó bűnös. Igen, én is tudom, Matthews, de azért köszönöm. Ha, kötére kerülsz, te nyavajás! Ez esetben talán mégsem így lesz. Elmagyarázta valaki a szabályainkat ennek az embernek? Azt nem mondhatnám. Elibuzom? Hadd menjem. Elengedi. Hogy lehet? Ön elengedi. Stiles, ezek a katonák a vendégeink. Ezért kitüntetett figyelemmel és kedvességgel bánunk velük. Mármint ölelgessük egymást a békákkal. A békák az ellenségeink. De nem ezek a békák, ezek jó békák. A béka az béka, uram. És csak az a jó béka, amelyik már megdöglött. Rossz vége lesz ennek, Mr. Hornblower. Nekem elhiheti. Elég volt, fejezzék be! Van dolguk, igaz? Igen, uram. Stiles! Uram? Tegye vissza a csirkét, Stiles. De, uram? Stiles! Uram? Szabad. Jelentés a Tatról. Északi szél, tartjuk az irányt. Köszönöm, hadnagy úr.
Mr. Homler! Uram? Egy szóra, ha kérhetném. Hogy jön ki a legénység az utitársakkal? Ahogy várható volt, uram. Van némi gyanakvás a jelenlétüket illetően, de semmi komoly. Gyanakvás? Milyen gyanakvás? Nehezükre esik szövetségesnek tekinteni a tábornok csapatait, hisz tegnap még ellenségek voltak. De ön világossá tette, hogy kiállunk a tábornok mellett. Igen, uram, világossá. Jó. És maga? Mit gondol a tábornokról és erről a tervről? Igen, merésznek tűnik, uram. Merésznek? Ennyi? Mivel nem ismerem a tábornokot, sem a terve részleteit, én nem ítélkeznék. Talpra esett válasz. Van némi szóbeszéd a célunkat illetően, uram. Mit szól, ha azt mondanám, hogy Bretagne partjai felé tartunk? Mire következtetne? Arra, hogy a Quiberon öböl a célunk. Valóban? Miért? Ha jó az emlékezetem, Quiberonnál könnyű partra szállni, tehát logikus lenne. Helytálló az okfejtés. Imádkozzunk, hogy a köztársaságiak esze ne vágjon ilyen élesen. Ellenkező esetben nem igen számíthatunk szívélyes vendéglátásra. Tekerjék össze a köteleket! Meg kell akadályozni, hogy a tüzérségi egységek innen ellenünk vonuljanak Muziakon át Quiberontól nyugatra ide. Tehát Monckton ezredes úr egy csapattal előre megy és elfoglalja Muziak hídját itt. Az ezredes úr Muziak Márkia. Ő a falu földesura, így igen jól ismeri a környéket. Ó, nyilván boldog, hogy visszatérhet Muziakba, uram. A nép nagy örömére. A többség lelkes lesz, Mr. Braceguard. Egyesek bánni fogják, hogy viszont látnak, de nekem örömteli lesz a találkozás. Monckton ezredes igényt tart egy gyalogos egységre, hogy biztosítsa vagy elpusztítsa a Muziaki hidat. Edrington őrnagy? Készen állunk a feladatra, uram. Monsieur, tiltakozom. Muziak uraként nekem kell ellátnom a híd védelmét. Tisztelettel jegyzem meg, hogy az emberei évek óta nem szagoltak puskaport, míg az... Ön megkérdőjelezi a francia csapat képességeit. Csak a tapasztalat hiányára céloztam. Nem tűrhetem. Uraim, mi mind szövetségesek vagyunk. A hadjárat sikere esetén mindannyian osztozunk a dicsőségben. A hadnagy úrnak igaza van. Az egyetlen feladatunk a királyság visszaállítása. Ahogy gondolja. Javasolhatom, hogy az egyik tisztem legyen az összekötő ön és Lord Edrington között. Úgy látom, érti a helyzetet, Mr. Hornblower. Netán önként jelentkezne? Igen, uram. Két ágyút viszünk, és elég puskaport a híd felrobbantásához. De mekkora hidat robbantunk? Csupán akkorát, amekkora átér a víz fölött. Uram? Elhúzza az időt! Nem számít. Még 10 hordó elegendő lesz. Jól van, uram. Elnézést kérek, Mr. Hornblower, de nem jó a saját ágyújuk? Stice! Talán elkerülte a figyelmét, hogy a francia csapatoknak nincs ágyújuk. Hát akkor adjuk oda a miénket. Tegnap felkötött volna valakit egy csirke miatt. Ma meg már ágyút akar adni nekik. Milyen nagy lelkű. Úgy döntött, hogy nincs semmi baja a franciákkal? Nekem
De most akkor is mondd. Az emberei vonakodnak partra szállni velünk. Épp ellenkezőleg, uram, égnek a vágytól. Nos, ezt örömmel hallom. Reményeim szerint az emberei segítségével végre visszaállíthatok valamit a régi dicsőségből. Mindent el fognak követni, uram. Úgy vélem, ön nem ismeri a hazámat, Mr. Hornblower. El sem tudja képzelni, mire képesek ezek a republikánusok. Nincs olyan hely, amit nem gyaláztak meg, vagy amit nem szennyeztek volna be. Reméljük, hogy véget vetünk ennek. Ön nem ismeri a népemet. Barbárnak születtek. De ismét rendet csinálunk, uram. Arra mérget vehet. Kapitány úr, a partra szállás helye. Rendben van, Mr. Boss. Vitorlát kurtítani. Igenis, uram. A vitorlákhoz mindet kurtítani! Mr. Hornblower, látjuk a partot. Készüljenek fel az indulásra. Igen, uram. Mr. Hornblower! Uram? Idegen földre lép. Ellenségek közé. Legyen gondos és óvatos. És ne így el, hogy biztonságban vannak. Még maga is meg nem győződik róla. Észben tartom, uram. Helyes. Remélem épp olyan talpra eset lesz, mint tegnap. Remélhetőleg. Jól van, Mr. Hornblower. Feszítsék meg a kötelet! Adjon bele több erőt! Ha jól látom, aggódik a biztonsága miatt? Szívemen viselem az embereim biztonságát. De a hadnagyét különösen. A legjobb tisztjeim egyike. És ifjú éveinek dacára megsíleném a hiányát. Akkor hadd biztosítsam róla. Hitem szerint néhány nap múlva egész Franciaország felkel. És akkor az önifjú hadnagya mesélheti az unokáinak, miképpen működött közre a királyi uralom visszaállításában. Lobogni fog a zászló a Szent Francia föld fölött. Viva la France! Viva! Csipkedjék magukat, katonák! Szórakozzunk! Védekezzen kivállni a partra! Haladjon az egységénél! Gyerünk, emberek! Igyekezzenek, emberek, igyekezzenek! Sorakozunk! Gyorsan! Mindenki a helyére! Gyorsabban, fiúk! Ne feledjék a lábukat! Mozgás! Mozgás! Kifelé! Archie, nos, milyen érzés a csatorna túloldalán? Jobb pisztollyal és golyóvissal. Szükség lesz valami szállítóeszközre, hogy eljussunk a hídhoz. Majd megkérdezem Moncotone ezredest. Jó! C'est fou! Csak az a nyomorult bárt érdekli. Ilyen tempóval sosem érünk célba. Az emberei menetkészek, uram? Igen, uram. Csak az ágyú miatt... A mieink vessző lesz a jussuk. Úgy vélem, ezek francia katonák. Nyilván. Mi a csodát képzelnek? Hajlandóak előre nyomulni? Mi készen állunk. Tessék, hogy érti? Ezredes, nincs megoldva az ágyú szállítás. Én már gondoskodtam róla. Amint készen állnak, útra kelhetünk. Muziák ránk vár. Gyerünk! Írtó büdös a Gani. Legalább leszoradták volna. Stiles kevesebbet nyafogjon! Örüljön, hogy nem kézbe viszi az ágyukat a faluig. Igen, uram. Evezősök, vissza a hajóhoz!
Kinevezett hadnagyból ím egy trágyakordé parancsnoka lettem. Felévelő pálya. Mr. Hornblower, mivel mi vagyunk a rangidős tisztek, együtt haladhatunk. Jöjjön, vagy inkább a trágyát választja. Látom, miért választotta a flottát. Mindenkit partra tettünk, a csónakok visszatértek. Köszönöm, Mr. Braceguard, jelezzem a többi hajónak. Igen, uram. Mr. Boss! Uram! Vegyük az irányt Quiberon felé. Igenis, uram! Seret tábornok főerejétől nyugatra haladunk. Az irány, Mr. Boss? Észak-nyugat, uram. Ez a szél délre oda repít. Hát, ha szükség lesz ránk. Meg lehet. Amint elérjük Quiberont, Mr. Boss, vigyen minél közelebb a parthoz. Miután végeztünk a kirakodással, a közelben kell cirkálnunk. A közelben? Én azt gondoltam... A Dumbarton, a Sophia és a Catherine visszatérnek Angliába, de mi maradunk. Nos, Mr. Hornblower, itt van a hídja. Meg tudja tartani? Hogyne? Vagy megsemmisítem. Seret tábornok számít rá. Ez esetben. Edrington őrnagy, találnak egy gázlót, fél mérfölddel lejjebb, a falu mögött. Ön ott verjen tábort az embereivel. Megkíséreljük, ezredes. Mr. Kennedy, az ágyú a délről jövő támadástól védjen minket. Ha megjövök a faluból, elhelyezzük a puskaport. Igen, Mr. Hornblower. Hallotta, igaz? Persze, uram. Itt a Quiberon öböl. Nagyszerű, Mr. Braceguard. Vigyen minket kissé közelebb. Azonnal. Hű népem, repesni fog az érkezésem láttán. Árában! Bal!
Kapitány! Jelzés a Catherine-ről. Készen áll a kihajózás megkezdésére. Rendben van, Mr. Braceguard. Mi is készüljünk fel rá. Igen, uram. Tábornok úr, én szívességnek venném, ha megengedné, hogy az egyik tisztem elkísérje és rendszeres jelentést tegyen. Jelentés? Igen. Lord Hood tengernagy elrendelte, hogy maradjunk itt az akció végéig. De miért? Úgy vélem, a tengernagy azért bír maradásra, hogy visszavonulhassanak, ha az ellenállás elősebb lesz a vártnál. Rendben van, szőredlát. Köszönöm, hogy őszinte. De biztosíthatom, hogy az ilyen jelentések csak jó hírrel szolgálnak. Fohászkodom érte. Fohászkodom. Je suis revenu. Forêt? Pierre Forêt? Que faites-vous là? Je suis le maire, monsieur. Le maire? Azt mondja, ő a polgármester. Maga a csipkekereskedő, az alsó nemű között lenne a helye. Annak már vége, monsieur. A rám ruházott hatalomnál... Miféle hatalom? Magának nincs hatalma, és én vagyok a márki. Vegye le azt a puszparát. Tiltakozom, uram! Tiltakozik? Vezényelje ki a lakosságot, hogy üdvözöljék a jöttömet. Uraim, ha kérhetném... Oh, non. Ah! Fogja el! Nincs joga elfogni őket! Nem követtek el semmit! Nincs jogom? Maguknak joguk volt így bánni az otthonommal? Monsieur, ezt a házat a nép érdekében sajátítottuk ki! Hová lett a festmények többsége, a műgyűjtemény? Kérem, uram. Hová? Nem vettük gyakorlati hasznukat. Ezért azzal tápláltuk a tüzet. Elégették.
Szedje le a zászlókat. Nem, monsieur. Nem lehet. Vegye le. Allons, enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé, entendez-vous dans les campagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Tais-toi, je t'en supplie, tais-toi. Marchons, qu'est-ce en nature, abreuve nos sillons. Adja a pisztolyát. Ezredes. Adja már ide a pisztolyát. Ne, kérem, Monsieur! Ő még csak egy gyerek, nem értheti meg. Akkor majd teszek róla, hogy megértse. Ne, kérem! Kérem! Ezredes, az ég szerelmére! A város már az öné. Minek pazarolná a puskaporát egy kisgyerekre? Minden rendben. Je suis le marquis. Il faut m'obéir. Vive le roi! Vive le roi! Kisasszony, vigye el őket. Köszönöm, Monsieur. Köszönöm. Úgy vélem, a köszöntési ceremóniának ezzel vége. Quiberon félsziget. A royalisták főereje a szárazföld belsejébe tart. Látja, Mr. Wallace? De az emberek boldogok, hogy itt vagyunk. Hát igen, uram. Több ellenállásra számítottam. A republikánusoknak nincs gyomruk a harchoz. Na jó, ezzel megvolnánk. Na még egy kicsit lassan. 3 hordót már elhelyeztünk, uram. Ez lesz a 4. Szerintem ennyi elég, hogy leromboljuk. Azért tegyenek le még 2 hordót. Ezen az oldalon, nem árthat. Már elnézést kérek, uram, de ha az ellenség abból az irányból várható, és mi a robbanás után azon az oldalon rekedünk, hogy jutunk el a partra? Sehogy. Bármi áron tartani kell a posztunkat. Ha bekerítenek, és nincs egér... Stiles! Igen, uram, elnézést. Itt se vagyunk híján a békáknak. Ne lazsáljon! Archie. Igen? Megnézem, hogy boldogul Edrington őrnagy a gázlónál. A helyemre állsz? Igen, persze. Matthewsnak igaza van, Horatio. Ha fel kell robbantani a hidat, mi itt rekedünk. Tudom. Szép dolog odaveszni más háborújában. Őrmester, erről és a 2 szárnyon küldjön át a vizenőrjáratot. Igenis, uram! Uram, minden rendben? Rendben. Nézze ezt a helyet, Mr. Hornblower. Egy tüzér sem merne itt átkelni, és ha mégis, anyám is elkergetné őket. De gyalogságot is küldhetnek. Meg lehet. De őszintén szólva, Mr. Hornblower, attól tartok, az ellenség kizárólag a hídra fog koncentrálni. És ha átjutnak... Nem bízik az embereimben? Nem kétlem a rátermettségüket. De nem vagyok meggyőzve, hogy a franciák támogatni fogják. Ezt értem, de Seret tábornok... Seret tábornok nincs itt.
minket Moncotón ezredes irányít. És a megnyilvánulásaiból kiderül, hogy bármi is a rangja, ő nem katona. Ne becsülje alá az ellenséget, és ne becsülje túl a szövetségesét. Főleg azt, aki a saját ügyeivel törődik. Jelentkezzen nála. Lássuk, mit művel. Úgy vélem, ez alkalmas lenne táborhelynek, Mr. Bowles. A katonák pihenhetnek, aztán holnap bevesszük Viberont. Indulás! Isten vertetők! Ostor kéne neki! Csak mutassa meg ki az úr, Mr. Hornblower. Nincs rá szükség, tudja. Azt állítják, hogy a guillotine hatékonyabb elrettentés, mint 5000 fegyveres. Az itteniekhez nem kell 5000 fegyveres ember. Egy maréknyi is elegendő. Vous avez vos ordres. Allez! Qu'est-ce que vous voulez? Uraim, épp időben jöttek. Uraim, volnának oly szívesek csatlakozni hozzám vacsorára? Vacsora? Kitörő örömmel. Nagyszerű, legyen mondjuk 8 óra. Jöjjön, Mr. Hornblower. Várnak az embereim. Itt nincs semmi tennivalónk. Üzenet Mr. Ballston. Charette tábornok tábort vett éjjelre. Ütközött ellenállásba? Sehol. Ez biztató. Persze, de miért megy ilyen könnyedén? A republikánusok bárhol hadrendbe állhattak volna. Kivéve... Mit kivéve? Mr. Braceguard, tudja, miért kell itt várakoznunk? Feltételezem, hogy Charette tábornok visszavonulását biztosítjuk, ha ellene fordulnak a körülmények. Igen, de egy hajó mikor 4 hozta ide? Tehát a tábornokot valóban visszavonulásra arra készítették. számítanak, hogy legfeljebb az emberei negyedét hozhatja vissza. A vereség matematikája, Mr. Braceguard. Tudják, uraim, a köztársaság egy parasztok vezette ország ellentmond minden létező természeti törvénynek. Nézzék meg például, milyen csapást sújtotta a házamat a távollétemben. A parasztok nem viselték gondját, mert nem lehet megenni, és mert nincs annyi eszük. Rájuk bízni a remek bútorokat, festményeket, amiket tűzifaként égettek el. A legjobb konyakomat nyilván a lángok szítására használták. Bocsásson meg, uram, de mindig úgy véltem, hogy mindenki jobbá teheti magát, bármilyen szerű is a helyzete. De milyen céllal? Monsieur, emlékszem, hogy egyszer volt egy lovam, amit arra okítottam, hogy számlálja meg a 7 napjait. Ettől tudóssá vált volna. Természetesen megmaradt lónak. Így van a paraszttal is. Ugyan már, adjon esélyt a tanulásnak. Tudja, Monsieur Hornblower, szerintem a szíve mélyén maga is lázadó. Semmiképpen, uram. Már délután a téren is kezdtem gyanítani. Ezt sértésnek veszem, uram? De én természetesen csak tréfálok. De uraim, a hazámban jelenleg zajló bohózatra azért került sor, mert a magamfajta jótétlelkek úgy vélték, hogy a paraszt képes lenne használni az eszét.
Edrington őrnagy, akárcsak én, arisztokrata rangot visel. Bizonyára egyetért velem. Ezredes, ön többet töprengett a témán, mint én. Azonban biztosra veheti, hogy minden nap hálát adok a jó sorsomért, amiért nem nyomorult parasztnak születtem. Mariette, Renzi, ilyen? Vegyük ezt a nőt, ő is paraszt, cseléd a házabban, akárcsak korábban az anyja, ám de a republikánusok tanítónőt csináltak belőle. Azért teremtették ezt a nőt a földre, hogy nyelvtant okítson. Nos? Sokkal jobb, ha hagyjuk, hadd tegye azt, amihez a legjobban ér. Je suis peut-être une paysanne. Je ne suis pas un animal. Azt állítja, hogy nem számít állatnak. Nincs szükség a tolmácsolására. Ugyanúgy értem a franciát, ahogy ő az angolt. Vigyázzon, Mr. Hornblower. Tehát egyértelmű, uram, hogy korán sem olyan fafejű, mint ami ennek lefest. Ismétlem, monsieur, a lázadó szól önből, igaz? Akkor ismételten tévúton jár, mert én nem vagyok lázadó. Inkább egy úriember, aki bármely nővel tisztelettel bánik. Elég! Miért keverednék ilyen vitába egy közönséges brit tengerésszel? Mielőtt leszólná a közönséges brit tengerészt, hadd emlékeztessem rá, hogy a brit flotta közönséges tengerészei hozták ide a seregét épségben és sértetlenül. Jó ét, uraim! Nos, hol marad a desszertünk? Kisasszony, elnézését kérem. Szóval, olyanok vagyunk, mint az állatok. Biztosíthatom róla, hogy én nem osztom ezt a nézetet. Még az említése is lehangoló. Maga olyan kedves volt. Már másodszor próbált meg segíteni. Csak a lelkiismeretem szavára hallgattam. Sajnos. Attól tartok, hogy ennél többet nem tehet értem. Kisasszony, legalább hadd kísérjem önt haza. Kár lenne ezzel fáradnia. Higgy el, nem fáradtság. Örömet okozna. Rendben van. Köszönöm. Úgy hiszem, ma már csak úr maradt Franciaországban. Kisasszony? A guillotine. Akár a Márki, akár a másik oldal. Nyakasztatnak. Azt hiszi, ettől majd jobban fogjuk szeretni. Az ezredes nem avat be Fortéus terveibe. Akkor mi szél hozta ide? Megbíztak egy feladattal. Na és mi lenne az? A feladata? A hidat kell tartanom, amíg el nem vonulunk. Vagy amíg rá nem kényszerítik. Nos, a gyerekek rendkívüli szünetet kaptak. Az ezredes várhatóan lecsillapodik. 20 éven át. Úgy éltem, mint egy ostoba állat. Nem kívánok ehhez visszatérni. Nem is fog. Nem tűröm, hogy így legyen. A szavamat adom. A kedvessége jól esik, kedves uram, de a szava nem. Fogalma sincs róla, miről beszél. Kisasszony, amíg itt vagyok, nem eshet baja, esküszöm. És amikor elment? Ön nem ismer engem, kisasszony. Ha ismerne, nem kételkedne örökké. Nem is magában kételkedem, de a világ nem ilyen. Én megvédem tőle. Bocsánat. El innen! Menjenek vissza a hídra!
Bocsánat, Monsieur, előbb a tisztek kerülnek sorra, après-vous! Nem hinném, hogy visszajönnek. De engedje meg, hogy megóvjam tőlük. Én is örülnék neki. Ne vegye zokon, uram, de minden rendben van? Igen, persze. Semmi baj, Matthews. Mi ez a zaj? A híd. Maradj itt. Újra tölteni! Gyorsan! És egy fokkal jobbra! De uram, semmit sem lehet látni! Tegye, amit mondtam! Igenis! Megállj! Vissza a sorba! Mi a helyzet, Mr. Hornblower? Nem tudom, uram. Húzzák! Tölteni! Archie! Hol vannak? Mire figyelnek? Siessenek vele! Archie! Mr. Kennedy, jelentsen! Uram! Ellenséges lövészek a túlparton. Ők a semmiből kerültek elő és meglettek. Le a fejjel! Ne nyújtsanak célpontot! Kész osztály! Készen! Készülj! Tüzelésre kész! Ne lőjenek! Ne lőjenek! Tüzet szüntes! Érte bármi támadás? Nem, uram. Helyes, szedje össze az embereit. Jó. Igen, uram. Maguk jöjjenek velem. Hát ide értek. De hol van a tüzérségük? Miért támadnak nélküle? Először azt hittük, villámok. Nem, Mr. Braceguard. Ez ágyúszó. A szentséged, mit keres a francia tüzérség ennyire nyugaton? Odébb kéne lenniük Muziaktól délre. Félek, hogy a tábornok hadjárata nem sokára véget ér. Tábornok úr! Úgy számoltam, legalább 30 ágyúval lőnek minket. Csapdát állítottak. Mi pedig szépen belesétáltunk. Jött valami hír Mr. Bose-tól?
Nem, uram. Nem küldött több jelentést. Egy szakaszt küldjön a partra. Eredjenek a tábornok nyomába, és hozzanak jelentést róla. Igen, uram. Ha az ágyúszó elhallgat, a legrosszabbtól kell tartani. Ha lenne szíves, küldje ki a szakaszt, Mr. Braceguard. Igenis. À mon signal! Bácsi, tüzérségnek nincs nyoma? Még nincs. Megnézem az őrnagyot a gázlónál. Horatio, mikor lőni kezdtek, megijedtem. Tudtam, hogy félek, de nem tudtam mit tenni. Nyilván a váratlansága miatt. Mind így vagyunk vele. De egy tisztnél, egy kinevezett hadnagynál ez nem elfogadható. Nincs okot félni az ellenségtől, Archie. Meg akarnak ölni bennünket. Persze, természetesen. De gyönge hozzá a puskapolok. Ilyen távolságból egy istálót se találnának el. Szóval te csak maradj nyugton, és ne kerülj a szemük elé. Akkor nem eshet bajod. Ja. Jól van. Tábornok úr! Végünk van, aztán. Még nincs, uram! Meneküljön, ha van módja rá. Ez nem az ön hazája, Mr. Bowers. Ne halljon meg érte. Vigyázzon, Mr. Hornblower. Már itt néhány darázs és csípni készülnek. Magam is tapasztaltam. Van bármi elképzelése a számukról? Nem igen, folyton mozgásban vannak. Ugyanúgy, mint a hídon. Nincs időm a bozótba búvó ellenségre. Mit remélnek a bujkálástól? Talán értesíteni kellene az ezredest. Hát, ha ezzel el tudja terelni a figyelmét a faluról. A tegnap este felmerült aggodalmai végül kielégítően rendező? Én... Igen, köszönöm, uram. Szólok az ezredesnek. Mr. Hornblower, ha beszél vele, lehetne egy kicsivel diplomatikusabb. Hogyne, uram. Megjött a szakasz a partról. És, Mr. Braceguard? Nem tudták elérni Sharett tábornok táborát. Akkor úgy van, ahogy sejtettük. Vélhetően mind odavesztek. Úgy állok ön előtt, mint egy vádlott uram. És kivádolná? A lelkiismeret. Tudtam. Tisztában voltam vele, hogy nincs semmi remény. Mégis fékeztem a nyelvemet.
Mi oka volt rá? Parancsot kaptam, hogy hallgassak. Akkor nem ön terheli a felelősség, hanem azt, aki kiadta a parancsot. Elvileg meg lehet, de ott van a háborgó lelki ismeret. És mi van a parancsal? Hogy maradjak itt? Azt is teljesítsem, pedig emberek halnak bele. A republikánusok legyőzték Charettet. Most nyilván muziák ellen fordulnak. Akkor ne engedelmeskedjek. Vagy talán maradjak itt, és várjam be a holtakat. A vereség matematikája. Úgy van. Szörnyű egyenlet. És nincs rá megoldásom. Jól van, kiszúrtam. Kicsit föl. Majdnem jó. Még följebb. Engedjétek. Vissza. Megvagy! Megvagy, te béka! Hagyja! Ne lőjön! Elfogy a puskapor! Jean Fabier vétkesnek találtunk árulás és zendülés bűnében, így Muziák jogos ura halálra ítél. Vive le roi! No, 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 no. Oh, no. Mr. Hornblower, nem a hídon kéne lennie? Ezredes, az ellenség továbbra is szórványosan tüzel, de a tüzérségnek nincs nyoma. Félnek előbújni, nos, nem is vártunk mást. Köszönöm, Mr. Hornblower. Uram, javasolhatom, hogy kísérjen vissza a hídra. Bizonyára mind hasznát vennénk a véleményének. Köszönöm a meghívását, Mr. Hornblower, de amint láthatja, jelenleg igen elfoglalt vagyok. Uram, azt javasolnám, hogy azonnal jöjjön velem a hídra. Az ellenség... Neve? Hogy hívják ezt az embert? Uram, nem értem, miért ragaszkodik így a kivégzésekhez, mikor nem ismerjük az ellenség erőt. Elég volt, Mr. Hornblower. Amint látja, most itt van dolgom a városba. A felderítést akar végezni, én nem állom útját, de emlékeztetném, hogy én vagyok a parancsnoka, és tapasztalataim szerint az ellenség hiánya inkább jó hírnek számít. Jó napot, monsieur! Név? Készüljön az indulásra, mielőtt eláll a szél. Muziákba? Igenis. Mi lesz Mr. Bolsszal? A halottak közé számoljuk. Mindenki a vitorlákhoz! Il est bien les royalistes, ils sont rusés, hein. Ah, t'as une autre? Mais qu'est-ce qui brise, là? C'est du tabac. Et celui-là. Ah! Moi non plus, je trouve rien. Une baïonnette. Tiens, prends-lui ses bottes, lui. Encore une autre. Quoi? Tu vas t'en trouver une autre? Ah, une montre pour la République. C'est son nom. Regardez, il y en a un qui s'échappe là-bas. Et au fusil, au fusil. Ah! Szóval harcolni akartok? Ezt
Akarjátok? Húzza be a fejét, vagy elveszti! Megértette? Odolj, megértette? Pompás! Tétlen akár egy festett hajó a festett tengeren. Uram? Nem fúj a szél, Mr. Braceguard. Elcsendesedtünk. Le a csónakokat, Mr. Braceguard! Le a csónakokkal! Törzsőrmester, egy szakasz keljen át a folyón. Épp ideje kifüstölni a darasakat. Igen, uram. Szakasz! Állj! Jobbra! Át! Hátsó sor célra! Hátsó sor tüzelj! Első raj! Második raj! Harmadik raj! Mennyit haladtunk így, Mr. Braceguard? Talán 3 mérföldet. Akkor is eljutunk Moziakba, ha nekem kell lapátolnom. Szakasz, vigyázz! Hány halott van? 18, uram. 18? Összesen? Hol az ördögben lehet a többi? Vive le roi! Mariette, én vagyok, Horatio! Hogy lehetek ilyen bolond? Nem láttad, hogy mi folyik kint a téren? Hozzád siettem. A péket, az előbb ölték meg. Csak az volt a vétke, hogy eladta a kenyeret. Most már te is láthatod, milyen veszélyes Monkoton. Akkor is ő a parancsnokom. És engedelmeskedsz, tisztként. De emberként tudod milyen, nem igaz? Mariette, kérdeznem kell valamit. Mielőtt idejöttünk, láttál ellenséges katonát a falu közelében?
Milyen ellenséges katonára gondolsz? Királyhűre, vagy köztársaságira? Már ilyet kérlek? Nem. Ide jöttél. Nem ismersz sem engem, sem ezt a helyzetet. És arra kérsz, hogy eláruljam a népemet? A hallgatásod csak még több vérontást okoz. Hazahentesek vére. Örülök neki. Én nem rájuk gondoltam. Ha az embereim nem készülnek fel, akkor... Akkor te is meghalhatsz. Két napja jöttek a köztársaságiak. És most menj el. Itt nem győzhettek. Vidd el az embereidet is. Ameddig még lehet. Horatio! Olyan sok ember ment el búcsú nélkül. Majd visszajövök, és elviszlek innen, ha ezt szeretnéd. Most menj. Hozzák a következőt. Neve? Vétkesnek találtunk árulás és zendülés bűnében, így Muziák jogos ura halálra ítélt. Vive le roi! Allez! Avance ton sang, allez! Empêchez de bouger, là! Az indiákra kellett volna menni. Már mondtam neked. Ott a tífusz, a sárgaláz. Itt sokkal jobb nekünk. Uram! Ezt nézze, uram! Oda nézzetek, homárok! Hey, oldj! Vörösek, mint a rákok! Tartok tőle, hogy bolondá tettek minket. Nem volt itt a hadsereg, csak néhány béka szórakozott. Meggyőződésem, hogy a sereg északon gyűjt össze. A rossz felé nézünk, uram. Említette az ezredes? Ezredesnek? Az egész falu egy mészárszék. Értem. Ez esetben nekünk kell kiadni a parancsot. Nincs más lehetőségünk, uram. Gyerünk, emberek! Rajta! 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 Hé! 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 Rajta! Húzd! Húzd! Ott. Ez a kirándulás percről percre végzetesebbnek tűnik.
Nem hiszem, hogy visszajönnének. Jobb lesz nélkülük. Úgy látszik, az emigránsoknak elegük van. Hiány vannak a fegyelemnek, de egyik sem gyáva. A falut akarják megvédeni. Sikeresen? Talán egy ideig. Mr. Hornblower éppen ott van, a védelmet szervezi. De az osztag rangidős tisztjeként úgy vélem, többet nem tehetünk értük. Visszavonulna? Igen. Bár nem szívesen mondom ki. Védelmi állásba vonulunk a folyó túlpartján. Önök meg robbantsák fel a hidat. Már is, uram. Helyes. Mi lesz Mr. Hornblowerrel? Várunk rá, ameddig lehet. Reméljük, ezúttal is elővigyázattal jár el. Hozzák! Gyorsabban! Vive le roi! Ezredes! Ezredes! Mi az? Az ellenség a város szélén meretel. Az emberei várják magát. Hát jó, rendben. Alonsi! Bon! Elvisszük az ágyukat? Túl sokáig tartana. Beszögezzük és robbantjuk. Igen, uram. Mr. Kennedy? Mi lesz, ha a békák a hídra érnek? Mondta az őrnagy. Robbantunk. Rendben. És aztán? Aztán visszavonulunk a partra, és ott... reméljük a legjobbat. Beszögeztük, és felrobbantottuk az irányzékukat. Jól van, Matthews. Mr. Kennedy, van még puskapor? Van, uram. Hozzon gyújtózsinort, ha tetszik. Igen, uram. Hallottam. Vissza kell vonulni. Több ember kell, hívja Edrington őrnagy osztagát. A harc elveszett, vissza kell vonulnia, uram. Tudom, hogy nem kedvel engem, Mr. Hornblower, de ez az én hazám. Az ön harca véget érhet, de az enyém nem ér így hirtelen véget. Egyszer már elmentem innen. Még egyszer nem teszem meg. Mindent bele, együtt kell húzni! Eljünk, kapitány! Uram! Ismét van szelünk! Nevezés, állj! Már is mondtassa meg csónakokat! Igen, uram! Reméljük nem késő.
Kész van, Matthews? Igen, uram. Ugyanarra gondolunk, Mr. Kennedy. Talán várhatunk még néhány percet, uram. Még most is meglephet minket. Hogyne. Ha még él. És senki sem lát meg. Komolyan azt hitted, hogy elmegyek nélküled? Siess! Gyere velem! Őrültség lenne. Nem megyek nélküled. Jól van, indulj! Megpróbálom. Gyere! Hadd segítsek! 1, 2, há! Nem maradt túl sok időnk. Bízza rám, uram. Figyelek! Horatio! Célra! Lelőjenek! Célra! Fedező tüzet! Tűz! Mr. Kennedy! Horatio! Hagyjad, Horatio, meghalt! Gyere! Ez egy ideig feltartja őket. Mr. Kennedy, visszamegyünk a partra és hadrendbe állunk. Igen, uram. Indulás, törzsőrmester! Egyet várok!
Mr. Kennedy! Csak vigyázzon rá. Kérem. Persze. Gyere, Horatio. Csak ennyit tehettél. Hát ez szép, mit mondjak? Választhatunk. A fegyvertűz, vagy a tengervíz. Hadrendbe, törzsőrmester! Zászlót hátra! Igen! Vonalba! Állj! Minden ötödik megáll! Jobbra! Át! Indulj! Itt jönnek a régi ismerősök. Még egy lépés, és a pokolra jutsz. Őt nem kell. Ez a béka, jó béka. Azt hittem, legközelebb csak Párizsban találkozunk. Első sor, készülj! Első sor, térdre! Nem akarnátok inkább úszni? Célra! Tűz! A megtörhetetlen! Minden második ágyúból tűz! Azt hiszem, itt végeztünk, Mr. Hornblower. Igen, uram. Valóban vége. Uram, hol a kabátja, Mr. Bowles? Jó, hogy itt van Mr. Hornblower. Mr. Kennedy? Mr. Hornblower! A kabinomba jelentést tenni. Igen, uram. Uram, 6 emberünk veszett oda, és 2 ágyú a fedélzetről. És a francia szövetségeseink. Igen, uram. Ha egy kapitány hajója oda, Mr. Hornblower, hadbíróság elé kerül, bárhogy mérték rá a vereséget. Igen, uram. Meg kell védenie magát és a hírnevét. Eddig tud követni? Igen, uram. Tehát? Nos,
Uram, nincs mit mondanom. Az ágyúk elvesztek. 6 halott. És a royalista ügy... Az ördögé. Mint ez az egész nyomorult kaland, amiben belerángattak. Igen, Mr. Hornblower. Én is hibás vagyok. Akkor mit teszünk, uram? Nem kellettünk ide. Nem okoztunk mást, csak pusztulást. Halált. Vereséget. Bocsásson meg, uram. Nem baj, Mr. Hornblower, nem baj. Szedje össze magát. Milyen szánalmas állapotba került az egyenruhája. Alig, ha ezt a képet akarja sugallni. Dehogy is. Mikor felvesszük ezt az egyenruhát, hadnagy úr, az életünk tele lesz kalanddal és balsorssal. De legfőképp kötelességgel. Kötelesség a nép felé, királyunk, a hazánk felé, valamint embereink felé is. Mindannyiuk felé erőt kell sugároznunk, uram. És bármilyen bal szerencse érjen, bármilyen. Sosem feledhetjük el, hogy tisztek vagyunk ő fensége flottájában. Igen, uram. Örvendetes, hogy épségben visszatért. Ezt magam is így vélem, uram. Magyar hangok. Hevér Gábor, Vas Gábor, Forgács Péter, Bozsó Péter, Orosz István, Melis Gábor, Markovics Tamás, Vég Péter, Barabás Kis Zoltán, Megyeri János, Németh Gábor, Bácskai János, Karsai